Szeretettel üdvözöllek a Biokultúra Podcastben, ahol minden a bióról szól. Gelencsén Margit vagyok, a műsor házigazdája. Mai vendégünk dr. Benda Judit, táplálkozástudományi szakember, aki a biofogyasztók egészségi állapotáról írta a diplomamunkáját. Korábbi podcastjainkben elsősorban agrár szempontból néztük meg, hogy mit jelent a bio, hogy válik el a konvencionálistól. Ma inkább az egészséget vesszük célba. A bio és a nem bio útja a második világháború után vált el élesen, tömegesen elkezdték alkalmazni a műtrágyákat. Milyen hatással volt ez táplálékunk minőségére? Először is szeretettel köszöntök mindenkit. Most a műtrágyákról azt érdemes tudni, hogy ugye nagyon megnövelik a terméshozamot. Ez egy fantasztikus dolog volt, főleg a háború után, az éhezés megszüntetésére. Ugyanakkor azt vették észre, hogy a növények nagyobbra nőttek ugyan, és több lett a növényből, de hogy a tápértéke az jóval kevesebb volt, mint a bioélelmiszer, mint az addigi élelmiszereknek, mert a műtrágyák azok arra koncentráltak, hogy nátriumot és foszfort tartalmazzanak, tehát nitrogént és foszfort, tehát ezek nitrogén tartalmú műtrágyák voltak, amik valóban fölfújták a növényeket, de miután semmi más talajpótlást nem használtak, ezért a növény az egyéb tápanyagokban, tehát ásványisokban, nyomelemekben, vitaminokban és egyéb növényi anyagokban szegényebb lett. Tehát mennyiség kontra minőség. Itt van. A másik nagyon fontos különbség a bio és a konvencionális között a növényvédelem. Az egyik út, a konvencionális gazdálkodás útja, a egyszeres kiirtása az általunk nem kívánt elemeknek, a bio pedig a természet folyamataival való együttműködés, illetve egyes biztonságos készítmények alkalmazása. Mennyire mutatható ki a növényvédőszer maradványok mindennapi táplálékunkban? Utána néztem a legfrissebb 2025-ös adatoknak. A konvencionálisban és a bióban is rendszeresen mérik a növényvédőszer maradványokat, és azt látjuk, hogy az növényeknek a 70%-ából nem mutathatók ki növényvédőszer maradványok, 28%-ukban határérték alattiak a növényvédőszer maradványok, és csak 2%-ban van határérték túllépés növényvédőszer maradványokban, de hozzátenném, hogy a bióban is van valamennyi növényvédőszer maradvány, főleg a bióban engedélyezett növényvédőszer maradványok vannak bennük, amelyek egészségkárosító hatása gyakorlatilag nincs. Igen, előfordul ilyen besodródás vagy egyéb szennyeződés miatt, tehát külső szennyeződés miatt előfordulhat. Beszéljünk arról a 28%-ról, ugye a 70 tiszta, a 2 megehetetlen, a 28-ban pedig, ugye, ha határérték alatt van, azt kell róla tudni, hogy minden hatóanyag egyenként nézve a megengedett határérték alatt van. De arról szól az az adatsor, hogy az összhatással mi van. És mi van akkor, hogyha ezekből ugye több is jelen van? Igen, többnyire sajnos több is jelen van egy-egy növényben, és a vizsgálatok azt mutatják, hogy a hatásaik összeadódnak, potenciálózódnak, tehát hogy nem vannak olyan növényvédőszer maradványok, amelyek teljesen ártalmatlanok, hogyha magukban lennének. De miután nem magukban vannak, ezért a káros hatású növényvédőszerek hatásait fölerősítik, és nem egyszerűen csak összeadódnak a hatások, hanem összeszorzódnak, gyakran a 10-szeresére, 100-szorosára, 1000-szeresére fölerősödnek a káros hatások. Feltételezhető, hogy a szervezetünkben ezek a különböző anyagok egymással kölcsönhatásba lépnek? Természetesen. Tehát ezt el tudom mondani, mint táplálkozástudományi szakember is, de mint gyógyszerész is. Az eredeti végzettségem gyógyszerész, tehát sajnos a vegyi anyagok egymással kölcsönhatásba lépnek. Gyakorlatilag egy kiszámíthatatlan koktél jöhet létre. Így van. A hazai növényvédőszer maradvány ugye vizsgálatokat említetted, de világszintű probléma a glifozát. Azért, mert ez egy általánosan használt gyomírtószer. Felmerült a glifozát kapcsán, hogy károsítja a bélflórát is. Erről tudsz valamit mondani?
A glifozát nincs ezzel egyedül, tehát nem egy növényvédőszerről írták le, hogy a gyomorbélrendszerben a bélflórát károsítja. Tehát hiába nincs nekünk mondjuk egy bizonyos fajta anyagcsere útvonalunk, amit a szer céloz, attól még a bélflóránkat tönkreteheti? Hát károsíthatja, Igen. így van. Egy megvásárolható gyomírtó készítményben a glifozáton kívül formázó anyagok is vannak, és az így kialakult károsabb lehet sokkal, mint a vegytiszta glifozát, hiszen oldhatóbbá válik. Tehát emiatt megkérdőjelezhetőek a közvetlen vizsgálatok. Kimutatható-e beltartalmi különbség bio és nem bio élelmiszerek között? Nagyon nagy beltartalmi különbségek lehetnek bio és nem bio között, pont az előbb említett okokból, tehát attól, hogy tehát a növény tápanyagtartalma attól függ, hogy mit tartalmazott a talaj. Tehát, hogyha a talaj tápanyagban dús, akkor a növénynek megvan a lehetősége rá, hogy ebből szabadon válogasson, és egy egészséges, magas tápanyagtartalmú növény lesz belőle. A vizsgálatok azt mutatják, hogy az életfontosságú anyagokból kb. 25-30%-kal többet tartalmaznak a bio élelmiszerek, mint a konvencionálisak. Tehát itt beszélünk az ásványisokról, nyomelemekről, de növényi tápanyagokról is beszélünk, mint a polifenolok például, vagy antioxidánsok. Ezek a polifenolok, illetve egyéb antioxidánsok miért fontosak számunkra? Az egész anyagcserénkre nagyon pozitív hatással vannak ezek az anyagok, tehát antioxidánsként nem csak a növényben viselkednek antioxidánsként, hanem bennünk is. És ugye azt feltételezik, hogy a növények ugye ezzel védik meg magukat a kártevő károsítók ellen, ha nem végezzük ezt a feladatot elhelyettük vegyszerekkel. Talán ezt szokták magyarázatként mondani. A méhen belüli fejlődés és a kisgyerekkor ugye különösen érzékeny életszakasz, és hogy hat egy fejlődő magzat életére, egészségére, hogy az anyukája bioélelmiszert teszik-e, illetve később hogy hat az anyatej minőségére? Sajnos a növényvédőszerek egy része átjut a magzatba, tehát egyrészt ezért nagyon fontos, hogy mit eszik az anyuka, másrészt pedig, hogy a kisgyermek, az is nagyon fontos, hogy a kisgyermek mit eszik, mert ugyanaz érvényes rá, mint ránk, tehát az, ami minket károsít, az őt is károsítani fogja, és miután a gyerekek fejlődése, anyagcseréje sokkal gyorsabb, mint a miénk, ezért ez a károsító hatás nagyobb lesz, mint ránk nézve. Anyatejben mennyire megy át a növényvédőszer maradvány, vagy valamennyire kiszűri az anyaszervezete? Sajnos nem. Sajnos nem, tehát a növényvédőszer maradványok át tudnak menni. Az anyatejben erre egy nagyon jó példa volt a DDT. A DDT, amelyet most csak a fiatalabb hallgatóknak mondom, hát ha nem tudnánk, tehát a DDT az egy hatalmas felfedezés volt a háború környékén, egy rovarírtószer, amelyért a felfedezője Nobel-díjat kapott. Tehát ez egy olyan hatalmas felfedezés volt, világszerte irdatlan mennyiségben használták, még föl nem fedezték, hogy tehát, hogy nem minden pozitív, ami a DDT-ből, tehát hogy a DDT hatásai többek között a madarak tojásának a héját elvékonyította. Tehát ez azt jelenti, hogy ugye a költés, tehát hogy nem voltak utódok, vagy csökkent volt az utódszám, és természetesen ránk is hat a DDT, ezért Magyarországon, Európában először 1968-ban betiltották a DDT használatát. De mert hogy a DDT nagyon lassan bomlik el, nagyon sokáig benn marad a földben, ezért még évtizedekkel később is kimutatható volt a termékekben, illetve bennünk is, és sajnos a DDT átment az anyatejbe. És mérték az anyatej DDT tartalmát. Most már azt mutatják a vizsgálatok, hogy ez jelentősen csökkent. És mondjuk a DDT-t kivonták nálunk 68-ban, máshol később. A jelenleg használatos növényvédőszerek maradványát visszamérték az anyatejben? Erre nem tudok válaszolni, de én azt gondolom, hogy igen, tehát hogy az anyatejben, de nem tudok igazán válaszolni erre, hogy mérik-e most az anyatej növényvédőszer tartalmát. Nem néztem utána. Mennyire mondható az, hogy amivel nem tudunk mit kezdeni,
vegyi anyag, azt a zsírszöveteinkben felhalmozzuk. Hát a zsírban oldódó vegyi anyagokat igen, azokat felhalmozzuk, de vannak olyan vegyi anyagok, amik nem zsírban oldódnak, hanem vízben oldódóak. Ezek kiülnek a szervezetből. De nagyon fontos tudni, hogy a szervezet ennek ellenére emlékszik arra, hogy mit ettünk meg. Vannak-e összélettani vizsgálatok, hogy mondjuk aki 100%-ban, vagy legalább 90%-ban biót teszik, az hogy él, hogy alakul az egészségi állapota? Nagyon sok vizsgálat nézi ezt, hogy milyen hatással van ránk a bioélelmiszer. Tehát, hogyha nem konvencionálisat eszünk, hanem biót, az immunrendszerünket emelném ki, tehát az immunrendszerünkre egyértelműen nagyon pozitív hatással van. A szubjektív egészségi állapotunkra, tehát hogy érezzük magunkat, arra is egy pozitív hatással van. Ezen kívül ezek most állatvizsgálatok, amiket mondok, a szaporodó képességre egyértelműen jó hatással van. Vannak olyan vizsgálatok, amik azt nézik, hogyha az állatoknak biót adnak, vagy konvencionálisat, hogy ki tudják-e mit választanak. És az jön ki a vizsgálatokból, hogy többnyire a bioélelmiszert választják. Milyen bölcsek. Igen. Ezen kívül pozitív hatással vannak a bioélelmiszerek a sebgyógyulásra, tehát a műtét utáni sebgyógyulásra, ezért például Bécsben, ha jól tudom, minden kórházban bioélelmiszert kapnak a betegek. Pozitív hatással vannak a bioélelmiszerek arra, hogyha valamilyen fertőzés ér minket, az megbetegítve, és mennyire lesz súlyos a betegség. Tehát kvázi itt megint csak az immunrendszerünkhöz térünk vissza. Illetve az, hogy az immunrendszerünk szűri ki nem csak a kórokozókat, hanem a hibás sejteket is. Így van. Az élelmiszereinket nem csak nyers állapotban vesszük magunkhoz, hanem feldolgozott formában is. A feldolgozás ugye jó esetben egy fizikai átalakítást jelent, őrlést, kezelést, ugyanakkor az adalékanyagok is bejöhetnek ebbe a képbe. Bióban is vannak engedélyezett adalékanyagok, körülbelül 60, nem bióban pedig körülbelül hány lehet engedélyezett? Több ezer. Több ezer, igen. Mit lehet tudni ezeknek a hatásáról? Ezeknek a hatásáról tulajdonképpen azt lehet tudni, tehát, hogy nagyon sok ezek közül valóban egy kemikália. Tehát nem természetes az eredete, hanem ez egy vegyi anyag, és mint vegyi anyag ugyanúgy működik, mint egy permetezőszer maradvány. Tehát a szervezet számára ismeretlen. Tehát ugyanazt tudjuk elmondani róluk, mint a permetezőszer maradványokról, hogy a szervezet nem ismeri, sok van belőlük, tehát egyrészt ott van a permetezőszer maradványa a táplálékunkban, plusz még jönnek az adalékanyagok, és többnyire több adalékanyag van egy-egy élelmiszerben, és ezek a hatása megjósolhatatlan. Mi az, amit tudunk, hogy biztosan okoz, vagy okozhat? Vannak közöttük olyanok, amik rákkeltőek, nyilván azokat betiltják egy idő után. Igen. Amikor már kiderül? Amikor kiderül, akkor betiltják. De inkább itt arról van szó, hogy ezek együttesen hatnak. Tehát amiről az előbb is beszéltünk, az, hogy ezeknek az együttes hatása megjósolhatatlan. A szervezet összállapotát gyengítik. Tehát, hogy a hormonháztartásunkat, az immunrendszerünket gyengítik. Együnk biót. Együnk biót. Feldolgozottban meg talán még inkább. Így van, egyébként érdemes a bioélelmiszereknél is végigolvasni, hogy mi van a címkén. Sok minden nem lehet, mert kb. 60 engedélyezett adalékanyag Ez volt. így van. Azért valamit hadd emeljek így ki most még, hogy mindig csak a saját egészségünkről beszélünk, de sajnos ezek az anyagok néha több generációs mérgek. Ami azt jelenti, hogy nem csak ránk hatnak negatív hatással, tehát ránk vannak negatív hatással, hanem az utódainkra és az utódaink utódaira is. Ezt állatkísérletek bizonyítják? Igen. Judit évtizedek óta azon dolgozik, hogy a teljes értékű biokonyha mennél több ember számára hozzáférhető legyen a mindennapok szintén. Mondj egy szíves pár szót erről a tevékenységedről. Tehát én egészségmegőrzéssel foglalkozom tulajdonképpen, és ez a biotáplálkozás is az egészségmegőrzésnek egy nagyon fontos része. Előadásokat tartok, tanfolyamokat. Van egy főzőiskolám Piliscsabán, ahol a teljes értékű konyhát tanítom gyerekeknek és felnőtteknek is. És bioalapanyagokból főztök? Elsősorban bioalapanyagokból, így van. Tehát, hogyha nem bio az alapanyag, akkor nagyon nehéz beszerezni. Tehát van, amit nem tudunk sajnos beszerezni, de többnyire igen bioalapanyagokból főzünk.
Én megköszönöm dr. Benda Juditnak ezt a sok hasznos és bizony nehezen emészthető információt, és köszönjük, hogy velünk tartottál. Legközelebb a bióban rejtőző nyers erőről fogunk beszélgetni, úgyhogy legközelebb is tarts velünk. Ha pedig valamilyen téma kifejezetten érdekel a bióval kapcsolatban, írd meg nekünk a biokultúra@biokultura.org-ra, vagy vedd fel velünk a Facebookon keresztül a kapcsolatot. Találkozunk nem sokára.